Sziasztok! Elképesztően gyorsan repül az idő. Az eredeti Flow 3 tesztjét még 2024. augusztusában publikáltam a csatornán, és komolyan mondom, mintha csak tegnap lett volna. Ehhez képest már itt is van az MK2, vagyis a Flow 3 új, már mondjuk úgy ráncfelvarrott változata. Bár ez a hasonlat annyiban sántít, hogy pont a külső dizájn változott a legkevesebbet. A belső tartalmat és a funkciókat tekintve viszont a konstruktőr elég sokat finomított az eredeti megoldásokon. És így előjáróban annyit elárulhatok, hogy a Flow 3 egyértelműen az előnyére változott. A részletekkel rögtön jövök a főcím után. A Flow 3 MK2-t kivéve a dobozból továbbra is meghökkentő a készülék tömege. Komolyan olyan érzése van az embernek, mintha a belsejét vasbetonnal öntötték volna ki, pedig később majd látni fogjátok, hogy egyszerűen csak van benne anyag. Az előlap továbbra is kifejezetten elegáns és letisztult, szerintem pont ugyanannyira jól mutat egy modern nappali részeként, mint egy márványlapos, falstukkos nyaralóban a Komói tó partján. Ezúttal a diófa előlap magas fényű felületkezelést kapott, a famunka és a fényezés minősége pedig hibátlan. A Natur Dion kívül az előlapot kérhetitek még fekete zongoralak festéssel is. Az előlap elegáns megjelenését továbbra sem töri meg semmilyen gomb vagy kapcsoló. Ez alól egyetlen kivétel van, a bal oldalon található 4 digites, piros, 7-szegmenses LED kijelző. Ez gyakorlatilag már a Flow család védjegyének számít, és tökéletesen passzol ahhoz a filozófiához, hogy a kevesebb néha több. Korábban már többször is mondtam, hogy nem szeretem, ha egy készülék kizárólag távirányítóval vezérelhető teljes körűen, mert a távirányítóban lemerülhet az elem, megrághatja a kutya, vagy egyszerűen csak tönkre mehet, és akkor ott állunk, hogy nem tudjuk normálisan használni a hifit. Éppen ezért számomra kifejezetten pozitív változás, hogy az MK2 verzió fedlapjára fizikai vezérlőgombok is kerültek. Bal oldalon találhatjátok a standby és a bemenetválasztó gombokat, míg a jobb oldalon a hangerőszabályzást. Ráadásul ezek nem valami olcsó műanyag nyomógombok, hanem szépen, húsosan mozgó fém kezelőszervek, és szerintem kifejezetten jó döntés volt a fedlapra integrálni őket, sokkal elegánsabb így az összkép, mintha az előlapot törték volna meg velük. A hátlapon 4 pár analóg RCA bemenetet találhattok, amelyeket két oldalról a kifejezetten masszív hangsugárzó terminálok fognak közre. Ezek mellé a konstruktőr egy külön földelő terminált is elhelyezett. A jobb szélen található a szabvány IEC tápcsatlakozó, a főkapcsoló, illetve a biztosíték, ez utóbbiért külön jár a piros pont. Persze rendeltetésszerű használat mellett nem sűrűn kell biztosítékot cserélni egy erősítőben, de ha mégis szükség lenne rá, akkor ennél hozzáférhetőbb helyre gyakorlatilag nem is lehetett volna tenni. Természetesen az erősítőhöz távirányító is jár, és szerencsére az előző generációhoz képest ez végre egy kifejezetten igényes darab lett. A korábbi fa kialakítás helyett ezúttal alumíniumból munkálták meg, és nem csak a képeken látható fekete eloxált verzióban, hanem ezüst színben is elérhető. Az erősítő belsejében történtek az igazán látványos változások az első generációhoz képest. A hálózati transformátor továbbra is ugyanaz a meglehetősen túlméretezett, egyedileg készített 350 voltamperes darab, amit már az előző verzióban is megismerhettünk. Az erősítő teljesítménye most is nagyjából 70 watt csatornánként 4 ohmon, sőt talán még egy kicsivel több is annál. Szóval a tápegységben továbbra is kifejezetten komoly tartalékok vannak. A végerősítő modulok korábban 4 darab puffer kondenzátorral dolgoztak, most viszont modulonként már csak 2-vel. Az összkapacitás oldalanként 44 000 mikrofarád, ami továbbra is tekintélyes mennyiségű puffer tartalék. Amúgy a teljes panelt újra tervezték. Ennek köszönhetően sokkal komolyabb hűtést kaptak az erősítő modulok, illetve a végerősítő feteket is más típusokra cserélték. A módosítások eredményeként szélesebb lett a frekvencia átvitel és csökkent a torzítás is. A végfok modulok alkatrészeit ráadásul egymáshoz összeválogatják, így az eltérés mértéke közöttük átlagosan mindössze 0,7%. A bemenetválasztás és a diszkrét ellenállásokból felépített relévezérelt hangerőszabályzó ugyanazok a megoldások, amelyeket már az első generációban is megtalálhattunk.
Ami viszont valódi újdonság az előző verzióhoz képest, az a beépített Schaeffner FN 2500 hálózati tápszűrő. Ennek kettős feladata van. Egyrészt kiszűri az elektromos hálózat felől érkező zavarokat, másrészt pedig megakadályozza, hogy a kapcsolóüzemű standby tápegység zavarja az erősítő többi részét, vagy hogy az éppen visszaszennyezzen a hálózatra. Ebből persze az is következik, hogy az MK2 már standby tápegységgel is rendelkezik, vagyis végre távirányítóval is be és ki lehet kapcsolni az erősítőt. Szerintem 2026-ban a teljes körű távvezérlés már alapvető elvárás. Szóval ez mindenképpen egy nagyon jó irányú fejlesztés. A plusz hozadéka pedig az, hogy gyakorlatilag egy korrekt hálózati tápszűrést is kaptok mellé. A meghallgatás során most is a Kinki Studio AX M1 Plus erősítőmhöz hasonlítottam a Flow 3 MK2-t, mert hát továbbra is nagyjából hasonló ligában játszanak. A kérdés természetesen most sem az volt, hogy melyik a jobb. Ennyi pénzért ugyanis technikai értelemben nem nagyon lehet mellé nyúlni. Itt sokkal inkább karakterbeli és filozófiai különbségekről beszélhetünk. A két erősítő pedig teljesen más világa. Kinki számomra továbbra is egyfajta nagyító üveg, hát abban az értelemben, hogy gyakorlatilag egyetlen dolgot csinál, egyszerűen csak felerősíti azt, amit kap. És mivel nem nagyon akar hozzátenni a zenéhez semmit, ezért az élmény erősen függ a felvétel minőségétől, vagy imádjuk, amit hallunk, vagy nagyon nem. De aki magát a felvételt szeretné hallgatni, és nem a rendszerének a hangját, annak szerintem továbbra is a Kinki az ideális választás. Aki viszont valami mást keres, több érzelmet, hangsúlyosabb részleteket, karakteresebb megszólalást, annak a Flow 3 egy sokkal érdekesebb céleszköz lehet. A Flow ugyanis egy picit játszik a hanggal, természetesen a jó értelemben. A mély tartománya nem annyira könyörtelenül feszes, mint a Kinki esetében, hanem egy árnyalattal lágyabb, melegebb karakterű. Az ének hangok a középtartományban egy kicsit előrébb lépnek a színpadon, a részletek pedig enyhén hangsúlyosabbá válnak. Fontos viszont, hogy ezek közül egyik sem megy a transzparencia rovására. Az erősítő nagyon finoman formálja azt, amit hallotok, de semmiképpen sem válik művivé vagy mesterkélté a hangzás. A flow-val egyszerűen könnyebb átadnotok magatokat a zene élvezetének, amíg a Kinkivel könnyebb elemezgetni azt, amit hallotok. Talán ez a legfontosabb különbség a kettő között. Persze a Kinki Studio AX M1 Plus teljesítménye legalább kétszerese a Flow 3 70 wattjának, de hát ennek normál körülmények között leginkább csak annyi jelentősége van, hogy meddig kell megtekerni a hangerőt. És higgyétek el, egy átlagos nappaliban egy modern hangsugárzóval a 2x70 watt bőven sok. Gyakorlatilag bármi, ami oldalanként 50 watt fölött van, az elegendő lesz szinte bármire, hát leszámítva talán néhány nagyon drága és egzotikus hangsugárzót. Na de hát ugye nem minden csak napsütés és csillámpóni, szóval bár nem volt könnyű fogást találni a terméken, azért sikerült kiszenvednem két apró kritikát. Az első inkább a személyes preferenciám, és nem feltétlenül a készülék hibája, de nekem nagyon hiányzik erről az erősítőről egy szimmetrikus XLR bemenet. A nappalim adottságai miatt, illetve a megfelelő akusztikai elcsatolás érdekében a lemezjátszómat viszonylag messze helyeztem el az erősítőtől. Emiatt a fonó fokozat és az erősítő összekötéséhez egy körülbelül 2 méter hosszú kábel szükséges. Persze ekkora távolság még teljesen vállalható egy jó minőségű RCA kábellel is, de az ember ilyenkor hajlamos maximalistává válni, és hát az a 2 méteres kábel mégiscsak egy 2 méteres antenna. Az ok, ami miatt nincs XLR bemenet a Flow 3-ben, teljesen prózai, egyszerűen a készülékház lapos kialakítása miatt nem férne el benne a szükséges elektronika. Ugyanis Teleki Béláék nem egyszerű műveleti erősítőkkel alakítják át a szimmetrikus jelet aszimmetrikussá, hanem rendes Lundál audio transformátorokkal. A másik észrevételem inkább a felhasználói interfészhez kapcsolódik. Ez sem feltétlenül hiba, egyszerűen csak a hangerő szabályzás működése eltér attól, amit a legtöbb erősítőnél megszokhattunk. Ha például 5 egységet szeretnétek hangosítani a készüléken, akkor ösztönösen gyorsan megnyomjátok 5-ször a gombot a távirányítón. Na, itt ez nem egészen így működik,
Van ugyanis egy kis késleltetés a rendszerben. Ennek az oka részben a mikrokontroller programozása, részben pedig az, hogy a hangerő szabályzás relékkel kapcsolatott ellenállás létrával történik. Ahhoz, hogy a reléket kíméljék, és a felhasználót se idegesítsék a folyamatos kattogással, a vezérlő elektronika először megvárja, hogy kiválasszátok a kívánt hangerőt, majd egy rövid késleltetés után átállítja a megfelelő reléket. Én egyébként azt gondolom, hogy az ellenállás létrás hangerőszabályzás annyit hozzáad az erősítő általános hangminőségéhez, hogy ennyi kompromisszum simán belefér. Ettől függetlenül elképzelhető, hogy egy későbbi firmware-rel még lehet finomítani ennek a működésén is. Összességében szerintem a Flow 3 ráncfelvarrása kifejezetten jól sikerült. A standby funkció, a beépített tápszűrés, illetve a fizikai vezérlő gombok nekem mind nagyon pozitív változások voltak. Azt, hogy mennyivel szól jobban az eredetinél sajnos nem tudtam tesztelni, mert ahhoz a kettőt fejfej mellett kellett volna meghallgatnom. Minden esetre az én szubjektív véleményem alapján ez egy nagyon jó hangúerősítő. Az MK2 viszont valamivel drágább lett, az előző verzió még majdnem $500 000 forinttal olcsóbb volt, mint a Kinki Studio AX-M1 Plus, most viszont már nagyjából egy árszinten mozognak. Ugyanakkor az is látszik, hogy a legkisebb Flow mögött komoly fejlesztési munka történt, ráadásul jelenleg van egy bevezető akció az Allegro Audionál, így az új modell körülbelül 1,2 millió forint környékén megvásárolható, ez pedig már nem akkora ugrás árban az előző generációhoz képest. Biztos vagyok benne, hogy vannak köztetek olyanok, akik szeretik, ha a rendszerük minél több hazai gyártású komponensből épül fel, legalábbis én ismerek pár ilyen embert. Szóval, ha ti is ebből az irányból közelítitek meg a rendszerépítést, akkor szerintem mindenképpen érdemes felírni a listára a Flow 3 MK2-t. Mert ebben a kategóriában szerintem egy nagyon komoly alternatívája a hasonló ligában játszó erősítőknek. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is itt a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.